A Győri Balett legújabb darabjának főpróbája zajlik a Győri Nemzeti Színházban. A Rómeó és Júlia újra gondolt változatát láthatják majd a nézők szombaton. A premier előtti utolsó próbán járt híradónk, és még az esemény előtt beszélgetett a balett igazgatójával az új darabról. Az a célunk, hogy a katarzis megszülessen, tehát mindenféleképpen ez a csodálatos történet, amit William Shakespeare megírt, százak, ezrek dolgozták fel. Hát mi is most megpróbáljuk egy más korba helyezni, és a mi testünkön, vagyis a Győri Balett előadásában én nagyon bízom benne, hogy egy izgalmas és értékes előadást hozunk létre. Ez a tangó kulcs szerepet tölt be a darabban, hiszen a partitúrában lovagok táncaként szereplő jelenetet kicsit másképp jeleníti meg a koreográfus. Természetesen 2016-ban, hogyha itt elkezdünk lovagokat hozni a színpadra, és azok elkezdenek csörögni, akkor egy kicsit megmosolyogják az emberek, tehát ennek meg kellett hozni a hangulatát. És a zene szerintem nekem egy ilyen tangónak a hangulatát, ami nagyon komoly dolog, ott nem lesz, nincs elmosolyogva egy tangó, az egy nagyon feszes, büszke tánc, és ez adta meg az ötletet, hogy az egész Rómeó és Júliát egy olyan korba tegyem, ahol ez elhihető, hogy az emberek tangóra táncolnak. A darab egyik főszereplője a fiatal Berzéki Melinda lesz, aki Júliát igyekszik majd a színpadra varázsolni. Elmondása szerint nem lesz nehéz dolga, mert sokban hasonlítanak egymásra. Júlia egy ilyen szeleburdi kislány, hát végül is hasonló karakter, mint én vagyok, de ennek ellenére akkor sem olyan egyszerű megjeleníteni, mert azért sok munkával járt az, hogy színészileg, így művészileg, meg technikailag is így a színpadra tudjuk így állítani, szóval, hogy nem volt olyan egyszerű. A két felvonásos darab első része 60, a második 70 perces. Prokofjev zenéjével és kiváló alakításokkal felejthetetlen élményt nyújt ez a feldolgozás minden nézőnek.